Sziasztok! Na most látom, hogy elindult talán az élő adás, bár még a számláló nem indult el, de hogyha esetleg valaki lát, hall, akkor jelezzen nekem, hogy minden rendben van. Bízom benne. Jó, várok egy kicsit, hogy hát kapok egy kis visszajelzést, hogy tényleg láttok és hallotok engemet. Oké, azt írja Szili, hogy lát és hall, közben én itt még arrébb teszem. No, hát nem is várok tovább, belekezdek, hiszen ez az esténk elég hosszú lesz. Na, de nem szeretnék senkit ijesztegetni. Közben itt azért lehet, hogy egy picit állítgatnom kell, mert itt valami nagyon nem. Oké, jó. Na, hát Szili az bedobott a mélyvízbe, ugye vasárnap hallhattátok az ő sztoriát, és hát nagyon sokan aztán még privátban is jeleztétek, hogy szeretnétek az enyémet is hallani. Hát én az a nő vagyok, aki aztán nagyon nem szeret a múltról beszélni, nagyon nem szeretek rajta rágódni, hiszen aztán megtanultam, volt időm megtanulni azt tényleg, hogy az nem visz előre engem se, illetve senkit se, hogyha ezen rágódunk. Nagyon nehéz elkezdenem ezt az egész sztorit, amit ugye Szili elmondott az ő részéről, és most az enyémet szeretnétek hallani. Higgyétek el, hogy ez nem könnyű, és előre szólok mindenkinek, hogy ez a mai este az én sztorimról, ez nem arról szól, hogy sajnáljatok, vagy bármi. Ez igazából arról szól, hogy most, ha már Szili megtette ezt, hogy ő elmondta az ő sztoriát, akkor most miért nem mondanám én is tényleg el nektek, hiszen akkor ezzel én is tudom őt támogatni, hogy ha ő bátor volt, akkor én is bátor leszek. Talán ahhoz hasonlítanám ezt a mai estét, hogy bízok benne, hogy tudok nektek ma tényleg adni az én sztorimból, és a hasonlításom az viszont az, hogy képzeljétek el egy, nem mondom ki, de egy olyan hölgyet, akinek nagyobb a szerethető felülete, és ezt a képet megosztja magáról, és mellé rakja, hogy utána milyen lett, hogy a kitartása és a önmagába a hite milyen eredményt hozott. És talán ezt a mai estét is ehhez tudnám nektek hasonlítani, hogy ez a sztori is ilyen, hogy én is milyen voltam, és milyenné váltam, és még milyenné fogok válni, de ezt majd később fogom tudni nektek elhozni. Na, de belevágok a közepébe, mert aztán gyorsan eltelik ez a ma este, ez az idő. Sokat gondolkodtam, hogy igazából én honnan is kezdjem az én történetemet, az én sztorimat, mert nagyon sokan csak láttok, és tényleg nem is ismertek. Tőle meg is szoktak ijedni, hogy egy picit ma mindenkit megnyugtassak az ülésébe, és tényleg kapcsoljátok be a biztonsági jövet, ahogy írtam, mert én nekem elég karakán vagyok, de ezt a karakános énemet, ezt talán a 15 éves koromban kezdtem el így az életembe meghozni, de ma nem itt kezdem el nektek. Elkezdem én is onnan, ahol Szilárd kezdte el a történetét, ugye, hogy 5 évvel ezelőtt, októberben jött egy döntés, hogy igazából nem is volt más lehetősége, hogy Németországba kell kijönnie. De igazából ez a nap, ez egy keddi nap volt, októberben, és ez a reggel amúgy nem így indult, ahogy Szilárd tudja vagy gondolja. Ez számomra egy olyan nap volt, ez egy döntésnapja volt, amikor Szilikét elvittem a bölcsödébe, és azon a reggelen úgy voltam vele, hogy most felöltözök, és mindennek véget vetek. Ez a mindennek véget vetek, ez valójában úgy történt volna, hogyha megtettem volna azt a lépést, hogy én aznap reggel Hódmezővásárhelyen egy ügyvédhez voltam hivatalos. Én oda készültem, hogy elhozzam azokat
okmányokat, azokat az iratokat, amik egy válláshoz szükségesek. De hogy ennek a előmenetelét is egy kicsit megosztom veletek, nem csak anyagi problémánk volt, nyilván az már az íre feltette a pontot, de ennek az előmenetele az volt, hogy elvesztettem egy olyan személyt és édesanyámat, akinek a halálát nem igazán tudtam feldolgozni. Igazából évekig önmarcangolást végeztem, és ez tényleg kihatott arra, és biztos nálatok is volt olyan, hogy egyszerűen nem tud az ember tovább lépni, csak van az ő kis fejébe, és marcangolja magát. Édesanyám elvesztése számomra olyan dolog volt, ami egy, tehát már feldolgoztam, félre ne értsétek, mert az élet az tényleg megy tovább, de úgy elveszíteni egy édesanyát, hogy nem ölelhettem át, nem sughattam a fülébe azt, hogy semmi gond, anya, szeretlek, hiszen te vagy az édesanyám. A mi kapcsolatunk nagyon megromlott, hiszen nem akartam elfogadni az ő élettársát, és ezért volt az, hogy én 15 évesen el is költöztem otthonról. Na, az legyen egy másik sztori. És az ő elvesztése az a halála utolsó előtti napján, amikor felhívott engem este, hogy bocsássak meg. És annyit tudtam neki csak akkor mondani, hogy semmi baj, anya, szeretlek, viszont holnap reggel visszahívlak, mert most éppen dolgozom. És másnap reggel már a nővérem hívott, 8 óra 14 perckor, hogy édesanyánk meghalt. És az ő elvesztése, bocsánat, édesanyám elvesztése úgy, hogy nem értettem, hogy miért én kaptam ezt. Miért nem tudtam ott lenni vele, miért nem tudtam mellette lenni, miért nem tudtam átölelni, és miért nem tudtam azt mondani neki, hogy semmi baj, anya, édesanyám vagy, és nagyon szeretlek. Ez egy nagyon hosszú folyamat volt magamban, és tényleg az önmarcangolást kezdtem el. Aztán ezt nagyon hamar megkontrázta, hogy édesapánkat is elvesztettük, és itt teljesen kicsúszott a lábam alól a talaj, és nyilván ez aztán kihatott az én életembe és a közös életünkbe is Szilárddal mindenre. Jöttek az anyagi problémák, tényleg tetőzte a svájci frank, tetőzte azt, hogy a kapcsolatunk se volt olyan, ami ennek egy házasság lennie kell. Ezt sokan nem látták kívülről, de hát nem is reklámoztuk. És ez az önmarcangolás, amit lehet, hogy te is voltál már ilyenben, ez tényleg oda vezet, hogy aztán a gödörbe esünk, hogyha nem figyelünk. Hát így voltunk mi is, hogy kicsúszott alólunk a talaj, és amikor egyik gödörből kimásztunk, akkor mint hogyha kettőt raktak volna elénk. És ez így zajlott, de aztán ugye nyilván megtörtént ez a keddi nap, amit ugye Szili is említett nektek, akkor ezen a keddi napon nem mentem el az ügyvédhez, mivel aznap reggel fölhívott egy közös vállalkozó barátunk, hogy mi történt velem, mi van velünk, itthon van külföldről, és hogy találkozunk már egy kávéra. Hát úgy voltam vele, hogy legalább fölébredek, hogyha kimegyek ehhez az ügyvédhez. Úgyhogy leültünk, kávéztunk, és ott említette nekem, hogy ismerek-e valakit, akit ki tudna magával vinni külföldre. Hát rögtön rávágtam természetesen, hogy ne ismernék, és mondtam neki, hogy vidd ki a férjemet. Emlékszem az arcára, hogy meg volt rémülve, hogy miért vigyem ki Szilárdot, mondtam neki, ha most igazán segíteni akarsz, akkor tényleg őt fogod kivinni. És be is ültünk ugye a kocsiba, előtte ugye Szilárdot azért felhívtuk, hogy hát igazából van egy órát tényleg, hogy eldöntsd, hogy mész vagy maradsz. Aztán kimentünk hozzá, és igazából én nem adtam neki választási lehetőséget, tehát most akkor azt mondtam neki, falhoz állítottam, és azt mondtam, hogy kicsim, ha most nem mész ki, akkor mi nem biztos, hogy együtt maradunk. És ennyi volt a választási lehetősége, hogy kimenjen Németországba,
úgyhogy rögtön tényleg én hazamentem, Szili azonnal fel is mondott, délután még befejezte azt a házat, amit ugye elvállalt, vagy lakást, hogy kifest. Én ebbe az időszakban összepakoltam a cuccait, hogy másnap reggel hajnalba el tudjon indulni a mi barátunkkal. És hát elérkezett az, hogy ő kint volt, ugye októberben ment ki. Jó volt az az időszak egymás nélkül, mérlegelni, hogy vagy veled, vagy nélküled. Aztán karácsonykor természetesen hazajött, az ünnepeket otthon töltötte, és januárban úgy döntött, hogy visszamegy, amit én 100% támogattam, hiszen tényleg olyan anyagi dolgok jöttek már a nyakunkba, hogy nem volt már más kiút, csak az, hogy kimenjen, és ezeket az adósságokat minél előbb rendezzük. Aztán, ahogy Szilárd ugye ezt eldöntötte, akkor valójában tényleg 73 eurónk maradt abból a pénzből, amit ő hazahozott, és nyilván az adósságokat próbáltuk lépésről lépésre rendezni, úgyhogy ezzel a 70 euróval útnak indult Szilárd, és szerencséje volt, mert aztán, ahogy elhelyezkedett, akkor tényleg valójában februárban őt aztán a cég átvette ettől a közvetítőtől, és itt el kellett gondolkodnunk, hogy most akkor mi legyen, mert én itt vagyok Magyarországon, a 3 éves, akkor még Szilike 3 éves volt, Németországba, és azért a gyerek is elég sok megpróbáltatásokon ment akkor keresztül, úgyhogy nagyon mérlegelnünk kellett, hogy összerakjuk-e magunkat, összerakjuk-e az életünket, és ezt hogy tegyük, hogy lenne a legjobb otthon maradni, távol egymástól, vagy kijönni és megpróbálni mindent összerakni. És hát akkor úgy döntöttünk, vagy én legalábbis mondtam Szilárdnak, hogy ez a te házad, a te lakásod, de azt tudnod kell, hogy te kint vagy, mi is kimegyünk, nem tudom, hogy lesz munkahelyem, vagy lesz-e munkahelyem, el tudok-e helyezkedni, mert azért nem egy full anyanyelvi szintű német nyelvtudásra jöttem ki én se, és az, hogy onnan a bizonytalanságból itt pumpolni a banknak a számláját, hogy az adósságainkat rendezzük, ez nem biztos, hogy működni fog, úgyhogy el kell adni a házat, és ki kell belőle fizetni ezt a tartozást, amivel tartozunk, és jöttek azok az időszakok, ami egy pokoli időszak volt. Elkezdtük ezt intézni, ahogy Szili tudja, hogy felvette a cég, akkor még a vállalkozás ott volt, akkor azt megszüntettem, onnan mindent elrámolni, de nem boldogultunk annyira, hogy ez gyorsabban működjön, és a házat se tudtuk eladni úgy, hogy a szüleinek ne szóljunk. Úgyhogy én hazamentem Kardoskútra Szilárd szüleihez, és emlékszem, amikor az aporsom az felpattant a székből, mint egy 20 éves fiatalember, és nem volt kérdés. Nem volt kérdés abban, hogy ott vannak mellettem, hogy segítenek, hogy támogatnak. Nyilván anyagiakban is támogattak. Minden olyan szeretetet megkaptam tőlük, ami akkor abban a helyzetben kellett, és ezt soha nem fogom tudni nekik szerintem innen meghálálni, csak folyamatosan azon vagyok, hogy a hála az igenis ott legyen feléjük, mert nagyon sokat segítettek abban az időszakban, és mint ahogy említettem, elindult ez a pokoli járat, hogy akkor ebből ki kell lépni, és lenullázni magunkat, és úgy kezdeni az új életünket. És ugye akkor megkerestem ezt az úriembert, aki az ingatlannal foglalkozik, mondtam neki, hogy figyelj, nekem csak olyan embert vásárolt hozzá ide, aki KP-val rendelkezik, nekem olyat ne is hoz ide, aki hitelt szeretne felvenni, mert az nagyon sok idő, aztán vagy megkapja, vagy nem. Ez nagyon gyorsan sikerült, mert igazából 4 nap alatt sikerült is tényleg eladni ezt az ingatlant,
és igazából 3 hetem volt kipakolni a a vállalkozásnak a bérleti helységét, a közös tárolót, a garást, ami aztán nyilván férfi cuccokkal volt tele, úgyhogy ez folyamatosan fotóztam Szilnek, mi a kuka, mi ami marad, mi az, ami kardoskutra megy, mi az, ami kimegy. Az egy pokoli időszakom volt, és a lakást is 3 hét alatt kellett ugye kipakolnom. És hát igen, itt ugye Szilike csak azt látta, hogy ez nincsen, most az nincsen. A végén már csak, mikor följött az utolsó vásárló így a lakásba, hogy amit meghirdettem, azt megnézi, akkor már csak egy kis körasztalunk volt 4 székkel, egy mosógép és egy hűtő. Akkor már matracon aludtunk, mert még az ágyat is mindent eladtam. És annyit mondtam az úriembernek, hogy csak annyit kérek, hogy ezeket az utolsó napig hagyja meg, hiszen, mint láthatja, nincs már semmi ebben a lakásban. Mindent eladtam, ami mozdítható volt, mert nem tudtam, hogy fogunk a gyermekkel kijönni. Hogy a személyautóval, akkor nyilván nem tudunk egy mosógépet se kihozni magunkkal, csak a ruhánkat. És ezt mind Szilike napról napra látta, és voltak olyan napjaink, amikor tényleg egy játékát nem találta, és jött oda hozzám ordítva, hogy anya, ezt is eladtad, ezt nem találom. És az volt a legnagyobb saját magamba az a erő, hogy egy 3 éves gyermeknek úgy elmondani, hogy higgadtan, nyugodtan, tényleg a legnagyobb szeretetemmel, higgadságommal próbáltam neki elmagyarázni, hogy hidd el, az megvan az a játék, itt van, újból kicsomagolom, megmutatom. Ezt csak azért adjuk el, hogy minél előbb apával együtt közösen legyünk. Úgyhogy ez egy nagyon pokoli időszak volt. Volt olyan, hogy 5 nyakkendőt eladtam, 100 forint volt darabja, és akkor 500 forintunk volt, és emlékszem rá, amikor lementünk a boltba, akkor tejet, kenyeret és a krumplit vettem, hiszen magyar az a krumpliból mindent tud csinálni, így voltam akkor, és 528 forintom volt, és 497 forintot fizettem a boltba, és egy 3 éves fiúgyermek, amikor egy csokit kér, egy 75 forintos csokit, 5 és fél évvel ezelőtt, és itt is az embernek erőt venni magán, és elmondani úgy egy 3 éves fiúgyermeknek, hogy most azt a 75 forintos csokit miért nem tudom megvenni, az egy iszonyú megpróbáltatás volt a napjaimban, és abban a fél évben, amíg nyilván távol voltunk Szilitől, a folyamatos olyan sérelmek, amikor mentem, és akkor ugye hívtam anyósomékat, hogy kellenek az ingatlan eladásához szükségem, van az aláírásukra, és akkor mentem ügyeket intézni, akkor volt, hogy azt kérdezte a nő, hogy ki vagyok én, mutatom, hogy ügyvédi meghatalmazás, felesége vagyok, és eljárhatok a férjemnek a nevébe. Volt, hogy azt kaptam, hogy ön csak a nevét hordja, ön nem intézkedhet, max csak kifizetheti az összeget egybe. És nap mint nap ezekkel találkozni, irodáról irodára, mindenhol csak az a megaláztatás, hogy itt vagyunk, és fizetnénk, és fogadják azt el, hogy ez egy ügyvédi meghatalmazás. Tehát na itt kellett az a melus, hogy akkor nem kiüvöltözve, de igenis oda fordulva és mondani azt, hogy már pedig, ha meghatalmazásom van ügyvédi, én vagyok a felesége, hogyha összeget befizethetek egybe, akkor miért ne intézhetném én az ügyét a férjemnek, hát hol élünk mi. Tehát ilyen dolgok voltak bő 3 hónapig még, mert ahhoz, hogy eladtuk a lakást, azért volt még intézni való.
még Szilárdnak diákhitele is volt, és ugye ott is folyamatosan intézkedni, és ugye 3 hét alatt oda kellett adni a lakást, rengeteg intéznivalóm volt, és nyilván a kardos kútról bejárni, ez lehetetlenség volt, nap mint nap, óráról órára, így tényleg itt derültek ki, hogy ki az igazi barát. Nekem, megmondom őszintén, soha nem voltak barátnőim, az életemben mindig érdekkapcsolataim voltak. Ha sörözőt csináltunk, akkor mindenki a barátunk volt, ha szalont csináltunk, akkor biztos, hogy minden nő a barátnőm volt, de visszamehetnék még a régre is, tényleg mindig csak kapcsolataim voltak, és egy nagyon kedves barátnőm, aki a mai napig is tartom vele a kapcsolatot, ő hozzá mentem Hódmezővásárhelyen, 2 hónapot vele volt, vagy nála voltam Szilikével, amíg ugye folyamatosan intéztem az intéznivalót, és itt tényleg egy pici gyermek mellett erősnek kellett lennem, meg kellett mutatnom azt, hogy őt meg kell védenem, nem láthatja rajtam a félelmem, a sírásaim. Én is sírtam, volt, hogy igen, belefordultam a párnába, és sírtam, de mondtam, hogy Melus, erősnek kell lenned, ezt végig kell csinálnod. Én nem éreztem azt, hogy azt tegyem, hogy most akkor majd lesz, ami lesz, kimegyünk külföldre, és hagyjuk a fenébe. Én nem az a lány voltam, és nem az a nő voltam, aki így elfut a problémák elől, és tényleg így próbáltam Szilikét mindentől védeni, óvni, de ugyanúgy Szilárdot is próbáltam attól védeni, hogy nyilván ő kint van, német nyelvtudás nélkül, és azon van, hogy beilleszkedjen, azon van, hogy a munkája meglegyen, meg tudja tartani, és vele is, amikor beszéltem, akkor mindig csak azt mondtam neki, hogy mi az, ami meg lett oldva. És hogyha akármi sérelem ért, akármi rossz ért abban az 5 hónapban, nem mondtam Szilinek, mert tudtam, hogy neki is erőt kell adnom abba, hogy ő ott van kint 900 kilométerre, nem törhetek össze, mert ő onnan nem tud nekem segíteni. És ez tényleg egy olyan pokoli járat, amiről az ember nem szívesen beszél, de talán most eljött az ideje. És mikor már mindenen tényleg túl van az ember, és elérkezik az az idő, hogy akkor mi is ki tudunk menni, ugye megtörtént ez az idő is, hogy akkor ki tudtunk menni Szilihez, hazajött, és a szüleitől ugye megkaptuk az ő gépjárművüket, mert hogy ők pont ugye, hogy lecserélték, és hát nagy volt a boldogság, csak annyi volt az emberbe, hogy együtt a család, és az se érdekel, ha egy zsákba kell aludni, csak együtt legyünk, és tényleg nem számított semmi. Úgyhogy kiérkeztünk, és tényleg csak a kábelok azok lógtak ki a falból, semmink nem volt, csak a ruhánk, a nagy fekete zsákokba, meg egyetlen egy ágy, amin 3-an tudtunk aludni, de nem számított, mert együtt voltunk, és igazából ez volt, azt mondom, így lerövidítve az a fél év, ami velem akkor volt. Aztán itt kint, hogy mi történt eddig, hát igazából amikor kijöttünk, akkor azért megkaptuk aztán az igazságot, legalábbis én megkaptam az igazságot, hogy azért jó lenne itt a rózsaszín világból fölébredni, mert itt van az ember kint, és tudtam, hogy itt most nincs senki. Nincs senki, akire tényleg támaszkodhatunk, vagy akár, hogy a gyerekre vigyázom, mi dolgozunk. Itt csak mi 3-an vagyunk, a 4 fal, a drótok a falból, egy ágy, és most itt el kell kezdeni, és újra fölépíteni az életünket, illetve a kapcsolatunkat is Szilárddal, de ezt is tudtuk. Én legalábbis mondtam Szilinek is, hogy
nem lehet egy házasságot, egy kapcsolatot úgy felépíteni, hogy most szerdán azt mondom, hogy szeretlek, és csütörtökön ez ugyanúgy van. Ez egy hosszú folyamat, egy hosszú munka volt mind a kettőnknek, tényleg az egóját félretéve, félre kellett tenni, hogy újból össze tudjuk rakni az életünket. Na de hát ugye itt van ez mi is én legalábbis azt gondoltam, hogy majd ide kijövünk, és tényleg minden szuper lesz, hogy egy dolog számított tényleg, hogy együtt vagyunk, de az, hogy az ember ide kijön egy pici gyermekkel, és szembesülünk azzal, hogy nem tudod kire bízni a gyermekedet, felvették az óvodába Szilikét, örültünk szerintem, mint majom a kenyérnek, vagy a kenyérfának, és szembesültünk azzal, hogy a gyereket 8-ra vihetem az óvodába, és 11-15-kor el kell hoznom, és ez 215 euró volt. Úgy, hogy a reggelit én nekem kellett csomagolni, tehát ebédelni nem ebédeltem. És ugye azért én mindig szerettem számolni, még azt is szerettem számolni, ami nem volt, és azért úgy elgondolkodtam, hogy na, hát ebbe csoda lesz tényleg a magyar megint, hogy 8-tól 11-ig milyen munkát tudok végezni úgy, hogy a 215 eurós óvodai költséget ki tudjam fizetni, meg még maradjon is. És ugye azért Szilárdnak a munkatársa az segített abban, hogy ez a takarító céghez beajánlottak, és akkor GPS, vásárlás, autó, ugye Szilárdnak sikerült összetörni, amit otthonról kapott, úgyhogy gyorsan autót kellett szerezni, úgyhogy elhelyezkedtem, nem volt más, elhelyezkedtem ez a takarító céghez, és egy jó 1,5 évig tényleg azzal telt az időnk, vagyis a napunk, hogy hajnali 3:30-kor felkeltünk, Szilit elvittem a munkahelyére, hazajöttem, összeraktam a gyereket, elvittem az óvodába 8 órára, elmentem dolgozni, hazajöttem 11 óra, 15-re, mert ugye az óvodából el kellett hozni, megebédeltem, és délbe be a kocsiba, és akkor este 4-5-ig jó 1,5 éven keresztül ugye vittem magammal Szilikét, és ez, amit otthonról nem mértünk fel, hogy egyszerűen ide, ha kijön egy anya, tényleg nagy szerencse kell ahhoz, hogy olyan munkája legyen, hogy azt el tudja végezni pénzért, és ebben az időszakban én is tényleg 315 eurót kerestem, 215 eurót az óvodába fizettünk be, ergo 100 euró, 2 nagy bevásárlás, nem baj, ezzel is előbbre vagyunk, mindent lépésről lépésre, ugye ilyenkor az ember aztán tényleg kalkulál, és hát ez a rengeteg munka, hajtás, ez aztán az én egészségemet az teljes mértékre padlóra küldte. Ugye azért 32-3 évesen 2 infarktus, és ez igazán elgondolkodtatott azon, hogy most tényleg erre van-e szüksége az embernek, de hát itt se tényleg, itt se kolbászból van a kerítés, amennyit keresünk, majdnem adja a kiadás azért, de nyilván azért lehet belőle okosan is gazdálkodni. És ekkor, amikor ez az egészségügyi problémám volt, ekkor azt mondtam, hogy na most akkor itt el kell kezdenem magammal valamit kezdeni, és tudtam, hogy gyógyszereket nem fogok magamba tömni, termékeket, a Forever termékeket 11 éve ismerjük, 5 évig igazából csak hébe-hóba használtuk, de tudtuk, hogy én legalábbis tudtam, hogy nekem most az a készítmény kell, az a minőség kell, amit ez a cég tud adni. Úgyhogy nyilván vásároltam, és már nem is nagyon pontosan emlékszem, de az első vásárlásomnál úgy néztem a számlát, és szembesültem azzal, hogy itt valami nagyon nem passzol, hogy itt valami nagyon nagy változás történt, de ismételten jó változás, és tényleg 5 évig nem is beszéltünk azzal a vezetőséggel, aki akkor Szili munkáját segítette, még Magyarországon, és 5 év nem beszélés után én felhívtam a hölgyet, hogy most azonnal szükségem van a segítségére, a tudására és az ismeretére a termékekhez,
És igazából ez indított el a Forevernél is, hogy szembesültem azzal, hogy ismét a cég már megint olyat változtatott, amivel tényleg még a termékfelhasználó, a fogyasztó is megbecsült helyzetbe kerül, meg pláne, hogyha valaki foglalkozik vele, és én nem is akartam ezzel foglalkozni, hogy őszinte legyek, én 8 hónapig tiltakoztam így az üzleti része ellen, de egyszerűen az a 8 hónap az valami olyan eredményt hozott, nyilván anyagiakba is, mert ez az egy, ami hiányzott, amíg kint voltunk, a biztonság. Hiányzott egy olyan fajta biztonság, hogy tényleg ne kelljen, nem azt mondom, hogy rettegésbe élni, de úgy legyen valamihez még nyúlni, hogyha ez összeesik alattunk, akkor nehogy már megint gödörbe essünk, hanem legyen valami plusz. És a Forever ebben a 8 hónapban valami elképesztő dolgot hozott az életünkbe, és tényleg nem csak anyagi dolgok, hanem szerintem kijelenthetem azt, nem bízok benne, hogy Szilárd is így gondolja, de az a 8 hónap az életünkben az egy olyan kapcsolatot hozott létre velem, meg Szilivel, hogy tényleg használtam a terméket, beszéltem róla, és kérdeztek is folyamatosan mindig a címek, ahova jártam, hogy mi a francot csinálsz te magaddal, hogy neked ennyi energiád van, ennyi pörgés tudsz betenni itt a címekbe, meg nem is vagy belerokkanva, hogy jól nézel ki, és hát nyilván, ha kérdeznek, akkor meg aztán persze, hogy beszélek arról, hogy mi az, amit én kaptam a Forever-tel, és olyan kapcsolat indult meg bennünk abban a 8 hónapban, hogy tényleg alig vártam, hogy 5 órakor hazaérjen. Alig vártam, hogy már letegye a popóját a székre, és mondjam neki azokat a sikerélményeket, azokat akár beszélgetés, vagy bármi olyan, ami sikerrel tudtam lezárni, hogy ezt átadjam neki. És ez a 8 hónap egyszerűen annyira 4 évig azon voltunk, hogy a kapcsolatunkat megerősítsük, és tényleg ez egy olyan házasság legyen, hogy ez egy jó házasság legyen, hogy az én férjem ne akarjon kimenni horgászni, hogy ne legyen itthon, vagy nem tudom, hát itt nincs kocsma, de hogy gyerekkoromban is mindig arra vágytam, hogy csak ne legyen alkoholista a férjem, vagy nem tudom. És olyan kapcsolat született a kettőnk között, olyan, tényleg minden nap, ahogy beszéltünk, nem is érdekeltek a problémák. Ugye, ha most belegondolunk, meg én is úgy visszagondolok a régi dologra, mi volt régen, hazajött a férje, feleség, és akkor öntötték egymás nyakába, hogy neki a munkahelyén mi a problémája, meg neki a munkahelyén mi a problémája, és nem volt ilyen. Minden nap tényleg azon voltunk, fókuszba, forever, és csak arról beszélni, és csak a jövőnk fele célzottan menni, és csak erről kommunikálni. És nagyon tudtam, hogy valahogy Szilit is be kéne úgy hoznom, hogy meglegyen a sikerélménye. De itt is egy házas párnál se biztos, hogy ugyanaz funkcionál, mint ami a nőnél, vagy fordítva. Tehát nem biztos, hogy a férfinak is a termékről kell beszélni, amit ajánl, vagy az üzletről, vagy arról, hogy mi van kettőjük között, hanem valami mást kerestem, és tudtam, hogy Cili az nagyon szeret olvasni, és emlékszek rá, amikor azt mondtam, hogy oké, kicsim, nem érdekel, mennyit költesz könyvekre, de kezdj el olyan könyvekre költeni, ami a fejlődésünket, a tiédet és az enyémet is segíti, és taníts. És innen indult meg az a fajta változás kettőnk kapcsolatába is, és kettőnk fejlődésébe is, ami nyilván a mai napig is tart, meg még nagyon sokáig fog tartani, de láttam Szilin is, hogy megtalálta az útját, hogy mi az ő útja, hogy megtanítani azt, amit neki adott a Forever, és nem tudok
nem tudok elfogultság nélkül beszélni, mert nekem ez a 13 hónap, ez egyszerűen olyan biztonságot ad, nagyobb biztonságot kaptam, mint hogy itt kint vagyunk Németországban. Mert valljuk be, hogy nem tudom most honnan nézitek, vagy honnan fogjátok utólag visszanézni, melyik országból, de azért valljuk be, hogy itt kint tényleg, most szólhatnék a honfitársainkhoz is, hogy mi vagyunk az elsők, akiket az a veszteség ér, az a sérelem ér, hogy itt van ez a Covid helyzet, és mi vagyunk az elsők, akiket kirúgnak, mi vagyunk az elsők, akik csökkentett munkaidőt kapnak, mi vagyunk az elsők, akik kevesebb pénzt kapnak, és úgy élni ezt az elmúlt, nem tudom, már március óta tart ez az egész, és úgy élni ezeket a napokat, hogy engem nem érdekel, hogy mit mondanak a hírek, nem is hallgatok híreket, meg nem is nézünk tévét, mert olyan biztonságot kaptunk a Forever-től, hogy 13 hónap alatt 10 országban vagyunk jelen. Van, aki csak termékfelhasználó, fogyasztó, van, aki újonnan induló munkatárs, de hogy csinálni valamit folyamatosan, fókuszáltan, közösen, mert mi se egyedül csináljuk, nekünk is segítenek a felső vezetők, és áldom magamat, hogy 2019 májusában én ezt az üzletet visszahoztam az életünkbe. Olyan biztonságban vagyunk, hogy tényleg én vállalkozó vagyok, és ezt, amikor a Forever-t visszahoztuk tavaly, májusban, április végén igazából, én akkor úgy kezdtem el ezzel az üzlettel foglalkozni, hogy főállás, mellékállás, vállalkozás, tehát főállás, mellékállás, vállalkozás, és a Forever volt a negyedik. És 11 hónap után a mellékállásomat, illetve a főállásomat lecseréltem. Mert a Forever az hoz nekem annyit, mint az a 2 munkahelyem, és biztonságban vagyok. Nem függök a gazdasági dolgoktól, minden hónap 10-ével, ha 9 ország, 9 ország, ha 10 ország, 10 országban van forgalom, de megkapjuk a bónuszkifizetésünket. És ezzel az egész üzenetem igazából csak annyi lenne, így bezárólag, mert már én is meglepődtem, hogy 34 perce beszélek, hogy nekem az volt a tanulság abban az 5 évben, 5 évvel ezelőtt, hogy basszus, megvártuk, amíg tényleg, már bocsánat a kifejezésre, de tényleg szarba leszünk. És nekem most kutya kötelességem segíteni azoknak, akiknek tudok, illetve azoknak, akik elfogadják. És ez Szilárd is biztosan, hogy így van, hogy kötelességünk nekünk segíteni másoknak ezzel, amit a Forever ad. Benne lenni egy online rendszerbe, úgy dolgozni, hogy én emlékszek, amikor régen Szili csinálta, én agyrémet kaptam attól, be a kocsiba, x kilométer üzemanyag, nem biztos, hogy úgy tért vissza, hogy lett belőle valami, és most itthonról tényleg az ember tud egy online rendszer segítségével pénzt keresni, felépíteni. Tudom, most mondhatod azt, hogy hagyjál meg ezzel a network marketing, nekem bizonyított, és ha van olyan személy, akinek ezt át tudjuk adni, el tudja hinni magáról, hogy valamit folyamatosan csinálni, és hisz magába, hogy ez neked is jár, mert nekem sem mondta senki, hogy nem jár, csak én döntöttem el, hogy én ebbe igenis valamit fogok ezzel kezdeni. Hidd el, hogy ez működik. Én is azt gondoltam, hogy majd az működik, hogy Németország, de sokkal többet kaptunk, mint a család, mint a házasságunkba, mindenbe. Sokkal többet nyújtott a Forever. Félreértettem én is nagyon ezt az üzletet. 11 évig fel se fogtam, hogy igazából
a Forevernek az üzlete miről is szól. Ez nem arról szól, amire te gondolsz, de ha gondolod, akkor nagyon szívesen elmondjuk a privátba, de az, hogy én biztonságban vagyok, és biztonságban tudom a családomat, biztonságban tudom a gyermekemet, ez nekem már éppen sokkal többet bizonyított, mint ahogy most én itt beszélnék róla. Úgyhogy 37 percet beszélek, még ha őszinte akarok lenni, még ugyanennyit tudnék nektek mondani, de mára legyen ennyi elég. Bízom benne, hogy tudtam valamivel hozzájárulni a gondolkodásodhoz, a jövőképedhez, úgyhogy legyen csodás estétek, sziasztok!